sokan vártuk ezt a mai találkozót, egyrészt mert jól kezdtük a bajnokságot, és negyedik helyen vártuk a fordulót. Másrészt pedig futában nem volt még korábban az Zalaegerszeg Szombathely Szakterület rangadó. Meg is látszott a nézőszámon, nagyon sokan várták ezt a mai találkozót. Mindenképpen az ellenfél volt a mai meccs esélyese, hiszen előbbre járnak a futában mindig, még sokat kell tanulnunk, hogy NB1-ben is stabilan tudjunk majd jól szerepelni. A mai meccs is ezt igazolta, hiszen hiába voltak viccereink, azokat nagy részben kihagytuk, ellenfelünk pedig kihasználta azokat a hibákat, amiket elkövettünk. A mai meccs valóban a futszának egy nagy reklámja volt, hiszen a kilátogató közel 1500 szurkoló nagyon jó meccset tudott megnézni, és szerintem mindenki jól szórakozott. Ez mindenképpen a futszának, meg a Göcsereskának egy jó reklám volt későbbek nézve is.